Szombat. Az Andrews City Life multidéző műsora. Játékok, amelyekkel érdemes újra játszani. Játékok, amelyek kijárták az idő próbáját. Játékok, történetek és élmények a múltból a jelen gémereinek. Szombat. Kezdődjön a multidézés. Kellemes szép szombat délutánt kívánok mindenkinek, ez itt a Szombat, az Andrews City Life multidéző nosztalgia tartalma, és egy hosszabb kihagyás után újra itt van a SimCity társadalmak, amelyet nagyon sokan szerettetek, és nagyon nagy is volt a megtekintése. Több mint 500-an néztétek meg az első SimCity társadalmak részt, így úgy gondoltam, hogy akkor itt az ideje a második résznek. A YouTube csatornán föltettem egy szavazást, amelyben azt kérdeztem, hogy milyen típusú város szeretnétek, és igazából ez nagyon fejfej mellett volt, hogy milyen típusú várost szeretnétek látni, úgyhogy akkor most tulajdonképpen én eldöntöttem, hogy milyen típusú város lesz. Nézzünk egy kreatív típusú, vidámparkis típusú várost, úgyis jön a tavasz, most már itt van az ideje a vidámságnak, a fesztiváloknak, úgyhogy ebbe az irányba fogom elvinni a mostani városunkat. Kezdjünk is egy új játékot, és Szombatváros volt az előző, úgyhogy most akkor egy vidámvásár néven alapítanék egy következő várost, és legyen ez most egy kicsikét trópusi jellegű, tehát trópusi, sőt trópusi part jellegű. Vannak itt még különböző haladó beállítások, ezt egyelőre hagynám. Jól fog ez így kinézni, és akkor hozzunk létre egy új térképet, nézzük meg, hogy mit kínál számunkra. Vidámvásár. És most, mivel abba az irányba szeretném elvinni az egészet, hogy egy kreatív, vidámparki irány legyen, ezért majd itt a kreativitás szűrő irányába kell mozgolódni, tehát azt kell elérni, hogy minél több ilyen kreatív pontunk legyen. Kezdjük is akkor a szokásos módon egy útnak a meghúzásával, illetve majd jöhetnek az erőművek is. Most nekünk a kacagvárost kéne megcsinálni, tehát ez a hóbortos, kreatív, fantasztikus város tudunk vele létrehozni. Itt lehet látni, hogy mennyiféle típusú van, és szerintem újra meg fogom kérdezni ezután, a videó után, hogy akkor végülis mit szeretnétek. Itt pedig szerintem kezdjünk akkor egy ilyen főszélerőművel, csak ezt egy picit távolabb tenném a lakott területtől, közelebb a térképnek a széléhez. Kacagvárosnak megvan a szélerőműve. Az az érdekes, hogy a SimCity társadalmakban már 2007-ben felfedezték azt,
amit a City Skylines 2-ben csak 2023-ban, nevezetesen, hogy nem kell távvezetékeket építeni, hanem lehetséges az, hogy maga az út is továbbítsa. Ez, de hát, mint mondani szoktam, nincs új a nap alatt. Itt még egy kicsit meghúzom, és akkor indulhatnak az épületek is. Kezdjünk egy ilyen családi házassal, ennek rögtön lesz igénye 2 darab kreativitás. És ehhez pedig munkahely fog kelleni, ami majd szintén kreativitást igényel. Úgyhogy lerakjuk ezt a tulipán neveldét, és most nézzünk egy olyat, amit viszont kreativitást fog adni. Például ez a kipingált fal, ez szerintem nagyon jó. Erre lehet forgatni. Na, hogy rossz irányba forgattam. A felét legalább visszakapjuk. Egy, meg még egy. És akkor most már van 16 darab kreativitásunk. Itt én azt hiszem, de mindjárt ránézek, hogy nem tudom kikapcsolni a játék során a nappal éjszaka váltakozását, viszont egy kicsit a fényerejét meg tudom növelni. És így azért mindjárt jobban fog látszani. Épülhetnek tovább az utak, és akkor terjeszkedjünk dinamikusan. Jöhet például egy ilyen görkorcsolya pálya is. A görkorcsolya pályának már igénye a kreativitás, de az már termelékenységet is fog hozni, de illik a kacagvároshoz. Ennek viszont azért fognak örülni a lakók, mert hogy ez szórakoztatási lehetőséget jelent nekik. Ezt a bandaházat kellene majd kioldani, de ehhez 52 kreativitás kell. Szóval akkor mindent a kreativitásért. Ide jöhet egy kis körhinta, egy sugaras szökőkút, mondjuk így ide, és egyelőre ilyen családi házakat tudunk, illetve ilyen pueblót is tudunk építeni, de ezt nem biztos, hogy annyira erőltetném, mert itt nagy eséllyel megbetegszenek a szimek, tehát nem jó higiéniával rendelkezik, úgyhogy egyelőre akkor raknám le a családi házakat, illetve munkahelyet is kéne nekik biztosítani. Valami olyan munkahely lenne jó, ami több simóleont is termel. Például ez a hírlapkiadó, ez illik Kacagvároshoz, ehhez kell 5 darab tudás, de azt mindjárt megtermeljük, és ezzel pedig akkor lehetne növelni a médiaipari munkahelyek simóleon képességét. Van ez a gyanús pajta, ez is illik Vidámvásárba, illetve van ez a jótékonysági központ. Szerintem akkor azt is figyelembe kéne venni, hogy mennyi pénzt termel. Szerintem ez a panzió, ez úgy jó is lesz. Ez elég sokat fog termelni, és akkor jöhet egy barokk szökőkút is, mert hogy jólét is szükséges az épület üzemeltetéséhez. Most már ez megvan, illetve még egy családi házat le tudok rakni, és akkor ezzel pontosan 10 otthonom van, és 10 munkahelyem. Kicsit fölpörgetem, jöjjön be a pénz, és a cél az lenne első körben, hogy érjük el az 52 kreativitás pontot. Ebből most 24-ünk van, és 5 darab felesleg. Az a jó, hogyha van felesleg, itt meg gyerek született, ezt mutatja a felszálló cumi. Ez a kastélyrom, ez majd jó lehet, de azért elég sokba kerül. Nézzünk egy épületet, meg egy munkahelyet. 2 darab ilyen családi házat leteszek, és akkor kéne egy olyan,
ami munkahelyet is teremt nekik. Ez a szoftvergyártó, ez jó lehet, kell egy kreativitás, meg egy tudás, de kis pénzért elég sokat fogunk tudni elérni, csak most akkor lehet építeni szélerőművet is. Egyszer kell nekem egy olyan, ami kreativitást termel. Ez a közepes szökőkút így pont jól van itt, illetve kell nekem egy olyan, ami tudást is termel. Ha meg tudást és kreativitást, az még jobb, úgyhogy a színészképző lesz itt a teli találat. 2007-es játékról van szó, fullba magyarítva. Már csak CD-n elérhető, ezt mondtam az előző alkalommal, de szerintem nagyon jó, egy teljesen új szemléletet ad ennek az egész városépítésnek. Építkezzünk tovább, mert kelleni fognak még lakóházak. Nem is kevés. Így most pont meg leszünk, és akkor így most mindenki el fog tudni helyezkedni itt a szoftvergyártó stúdióban, ez pedig már eléggé szép pénzt fog jelenteni. Amennyiben 25 darab elégedett sim meglátogatja az épületet, akkor ki lehet oldani a projekt dedikáció akciót, amely azonnal 2500 simoleont fog hozzáadni a kincstárhoz. Vidámvásár szimjei jól érzik magukat. Annak örülök is, mert hogy kacagvárosnak a legfontosabb jellemzője az, hogy a szimek jól érezzék magukat, míg mondjuk egy tekintélyelvű városban, egyébként ezt választottátok legkevesebben a YouTube szavazáson, pedig az egy eléggé érdekes város, de majd előbb-utóbb azt is meg fogom mutatni. Szóval a tekintélyelvű városban az a fontos, hogy ne is érezzék magukat nagyon rosszul, de ne is érezzék magukat nagyon jól. Tehát úgy finoman a kiegyensúlyozott közép felé toljuk el a szimeknek a hangulatát. És már meg is jelentek a lovaskocsik is, itt ezzel közlekednek. Tolják a gyerekek a görkorcsolya pályát. A házi állatokat tartó szimek pedig petíciót nyújtanak be a polgármesternek. Jó, jönnek be a pénzek, úgyhogy akkor lehet is tovább terjeszkedni, persze csak óvatosan. Ez jó lehet, mert van hozzá elég termelékenységem, mert 2 termelékenység kell hozzá, csak ahhoz, hogy elérjem, ahhoz a 8 darab termelékenységet kell összesen termelni, illetve ez a cukorrépa ültetvény, na ez az, ami kelleni fog. Tehát akkor el kell kezdeni azzal, hogy termelékenységet termeljünk, és a termelékenység pedig így valósítható meg. Itt valószínűleg a díszítő elemekre kell rámenni. Kacagvároshoz egyedül ez az ételszállító kocsi illik, de ebből le lehet rakni 2, illetve itt van még a görkorcsolya pálya, de ez már elég ahhoz, hogy cukorrépa ültetvényt tudjunk létrehozni. 15 darab munkahelyet fog adni, és 7875 simoleont lehet vele majd termelni. Még ez mondjuk lehet, hogy egy picit korai, mert a 15 munkahelyet nem biztos, hogy ki tudnám most termelni. Viszont ez a közpark, ez jó lehet, itt spiritualitást is fogunk kapni, picit távolabb ide lerakjuk, és jöhetnek a családi házak. Nem akarok ilyen pueblót építeni, megint némi áramhiány. Na, abból elég sokat kell építeni sajnos.
Majd lehet, hogy ezt a földgáz alapú erőművet, ezt meg kéne valahogy oldani. Úgy látom, hogy ezt így is le lehet rakni, hogy nem közvetlen az út mellé. Ez jó. Gyerekek múzeuma 6 darab kreativitást igényel, jelenleg 1 van feleslegben, és 4 darab tudást ad. Ez majd jó lesz. Amint lesz nekünk felesleges kreativitásunk. Nagyon jó a játék abból a szempontból, hogy több fajta szűrőt is tartalmaz, közben ki tudjuk oldani a projekt dedikációt, 2500 arany puff be a kincstárba. Ezzel a tegnapi készpénz költésünket gyakorlatilag ki is termeltük. Ide jöhetne egy vidéki út, hogyha elférne. Nem fog elférni, de nem baj, akkor majd ide. Itt úgyis inkább egy ilyen farmosabb részt tervezek. Növekszik a bűnözés, Viola Haskell zsebtolvajlás áldozata lett, ellopták a pénztárcáját. Akkor egy közbiztonságot rakjunk le ide. Városi javítások, azonnal kiküld egy munkás csapatot, hogy megjavítsa az épületet. Van-e olyan, amit meg kell javítani? Egyelőre még nincsen, de hogyha lesz, akkor itt majd ki lehet küldeni, és rögtön ezzel újra lehet indítani a termelést. Van 2 szomorú munkavállaló Kacagvárosban, mi a problémád? Hogy régóta bulizik, ideje hazamenni Grace-nek. Termeljünk még kreativitást, egy külvárosi játszótér az jól fog lenni, már 1 zsiványszínünk van is. Gratulálunk, Vidámvásár méltónak bizonyult egy jutalomra, Pajta mostantól fogva hozzáférhető az épületgalériában. Hát lerakom ide. Szellemeket lehet idézni. Na nézzük a szellemeket. És akkor ezek most kimennek, és ijesztegetnek. Látom, sok lepedő fog fogyni ebben a városban. Megrémíti az átlagos szimeket, de csak a gyerekek szeretnek megrémülni, a felnőttek nem. Ohó, igen. Megijesztették. Igen, szegény a botjával megy is. És az a problémájuk, hogy nincsen szórakozó hely. Na jó, akkor a szórakozó helyeket, azokat nézzük meg. Van ez a garázsbanda. 10 kreativitás. Ez a garázsbanda, ez jöhet. Vidámvásár megkapta a kreativitás bronztermet, mert 50 kreativitás termel, hamarosan pedig hozzáférhetővé válnak a nagyobb házak is. Még 2 családi házat lecsapatok, és vannak itt szomorú szimek is. Lehet, hogy azért, mert szellemek megijesztették őket, nem nekik. Az a problémájuk, hogy nincsen elég szórakozó hely. Ez egy kreatív városban, hogy elegendő szórakozó hely legyen, ez nagyon fontos. Itt a találkozó helyeknél lehet látni, tehát például mondjuk egy ilyen botanikus kert, az szórakozó hely lehet. Lekerülhet ide. És ez nagyon fontos, hogy ők boldogak legyenek, mondhatni az átlagosnál boldogabbak szeretnének lenni, mert erről szól ez az egész kacagváros. Sikerült kitermelni a szükséges kreativitás pontot, úgyhogy innentől kezdve ilyen faházakat is lehet létrehozni. Mondjuk ide a botanikus kert háta mögé 2-t le is rakok. Gyakorlatilag, mint ami a gyerekeknek van az amerikai filmekben, ez így fog itt kinézni. És ezzel párhuzamosan növekszik is a lakóknak a boldogsága. Viszont lehet még ezt növelni egy ilyen méretes mobilszoborral. Ehhez nem is kell út, hanem ide el tudjuk helyezni,
Nekem egyébként ebben a játékban a tipikus hibám az, hogy nem tudok elég utat építeni. Felvidító brigád főhadiszállása mostantól elérhető. Mondom, minden a boldogságról szól. Vidorkrácia. Tréfás kedvű, pozitív energiájukat megosztani kész szímek dolgoznak itt, boldogságot közvetítve a tömegekhez. Jöhet még egy pár faház. Ezek olcsóak, viszont nagy a kreativitás igényük. A következő épületek pedig majd itt érhetőek el. És azt mondtam, ugye, hogy kéne építeni gyárat, mert ezek termelik a pénzt. Mondjuk ez a csoki gyár, ez jó lehet. Ezt ide le is teszem. És most még kelleni fog 2 darab ilyen ház, lerakom ezt a bandaházat. A bandaháznak az a veszélye megvan, hogy az épület az átlagosnál nagyobb eséllyel gyullad ki, úgyhogy akkor ez azt fogja jelenteni, hogy mindenképpen kell majd nekünk egy tűzoltóság is, de lehet, hogy itt ebben a városban ezt a közbiztonság fogja ellátni. Közben kísértett házat lehet kioldani, ugye ennek a vidámságnak megvan a morbid oldala is, ezek pedig a kísértett házak, zombik és egyéb ilyen finomságok jönnek a bandaházból, és alapvetően boldogok. Igen, ez a mámoros, illetve extatikus munkavállalót kéne elérni, az, hogy lehetőleg senki ne legyen szomorú a városban. Úgyhogy itt minden a kreativitásról szól, minden arról szól, hogy hű, de nagyon boldogok vagyunk. Egy cukorrépa ültetvényt pedig ide leteszek. Ehhez viszont kelleni fog termelékenység. A termelékenység az jelenthetne még egy görkorcsolyapályát, de itt most csak 2 kell, úgyhogy inkább megoldjuk ezt ilyen 2 ételszállító kocsival, és ami kelleni fog még, az mindenképpen házak, nem is kevés, bandaházból, és ehhez pedig akkor kelleni fog nekünk még kreativitás. Még itt ezt a kipingált falsort, ezt tudom folytatni. Kicsit el kell kanyarintani, de így jó lesz. És most már innentől kezdve tudnak itt a cukorrépa ültetvényen is dolgozni. Ez azért fontos, mert itt a hetenkénti termelés az közel 8000 szimóleon lesz, ráadásul heti 7 nap van nyitva, tehát minden nap fog nekünk termelni. Ez fontos, mert különböző munkahetek vannak, tehát például a csokigyár csak heti 5 nap van nyitva, van amelyik csak heti 3 nap, illetve van, ahol hosszú munkahét található. Van egy dühös munkavállaló. Hol vagy te? Itt vagy. Ezt mutatja is. Keres egy szórakozó helyet. Karneváli játékok az mehet is. Újabb épület, amit kioldottunk, és akkor mehet is a Huncut Kárnyevál. Harapnivaló forgatagban bohócok közt egész éjjel. Sok szím képtelen ennek ellenállni. Ezzel egyidejűleg pedig jólétet is kaptunk, illetve én még egy ilyen klubházat is leraknék, mert itt az a lényeg, hogy minél többet tudjanak szórakozni. De most már azért óvatosan a pénzzel, mert 20 000 környékén vagyunk. Viszont egészen szépen alakul már a mi kis vidám városunk, és így jönnek befele a pénzek. Itt nyilván nem az a lényeg, hogy Degeszre keressük magunkat, az a kapitalista város, ahol nagyon sok pénzt lehet keresni, de azért egyfajta anyagi biztonság az nem árt. Itt van ez az elefántcsont torony. Az elefántcsont tornyot azt azért érdemes megépíteni, mert ugyan 2 kreativitást igényel, de a lakók minden reggel 9-kor 50 szimóleont fognak befizetni a kincstárba. Úgyhogy ide a partra létrehozok egy elefántcsont tornyos részt, illetve lehet majd autós mozit is építeni. Ez jó lehet és indokolt is, de 5700 szimóleonba kerül,
úgyhogy még egy kicsit várnék, mire ez összegyűlik. Mondjuk menjünk föl olyan 30 000-ig, és akkor itt meg tudom építeni az autós mozit. Ami még nincsen ebben a városban, az tekintély, nem véletlenül, az a tekintély elvű városoknak a sajátja. Egy köztéri órát mondjuk, hogyha fölépítenék, akkor lenne tekintély, az tulajdonképpen mehet is ide a közepébe. 31 000 fölött vagyunk, úgyhogy akkor jöhet az autós mozi. Van ez a szép művészeti galéria is, de ez nagyon drágának tűnik. Na, hol az autós mozi? Ja, értem, az autós mozi az nem kacagvárosi, nem kifejezetten kacagvárosi épület, tehát meg lehet építeni, de nem illeszkedik ebbe a sorba, úgyhogy akkor ezt most nem fogjuk megépíteni, hanem menjünk úgy, hogy csak olyanok legyenek, amik ehhez illeszkednek. Ez a gyerekek múzeuma, például ez jó, ezzel egy időben megint lehet erőművet építeni, ezeket nem lehet felfejleszteni, de legalább nincsen károsanyag kibocsátásuk, és kell nekem még olyas valami, ami kreativitást termel. Ide mögé lerakunk egy kedves terecskét. Maguk a fordítások is szerintem egyébként tök aranyosak. Kis mézes kalács. Mi ez? Amit található. Ilyen kis varázsló, kicsit hajlott hátú, meg még itt van valami installáció, ez talán szélzsák. Tök rendben van. Egy fagyizó is mehetne, de ott nagy eséllyel megbetegszenek a szimek. Nézzük, van-e valamilyen épület akció, amit ki lehet oldani. Hoppá, ezt itt lezárták, de ugyan kikapcsolták, de már 1 óra volt hátra. Egyre többen dühösek, illetve zsiványak, ez nem jó. Illetve ezt is kikapcsolták, a panziót. Úgy tűnik, hogy most már kéne valami közbiztonságot is csinálnunk, akkor biztos, hogy meg fog jelenni valami rendőrségszerű megyei börtön kacagvárosba. Meg is érdemelnétek. Amúgy, ha nagyon akarnék, akkor bankot is lehetne építeni, tehát ez nincsen beszabályozva, hogy mit építsünk, vagy mit ne. A játék az ajánlásokat tesz, és az adott épületek azok illeszkednek ahhoz a város stílushoz, de én most egy rendőrőrsöt ide le fogok tenni, ha tetszik, ha nem, és akkor szépen begyűjtjük azokat, akik nem megfelelő módon viselkednek. Valamint van még 5 darab munkahelyünk, ami kiadó, úgyhogy akkor ezzel kapcsolatosan is csinálunk valamit. Nem a romantikus, hanem a kacag. Az elefántcsontorony az eléggé kevés embert tud befogadni. A faház az mindjárt sokkal jobb. Illetve van ilyen kísértett ház is. Nézzünk egy olyan városrészt, ahol a lakók be fognak zombulni. Mondjuk így ide leteszem a kísértett házat. Némi kreativitás hiány. Mi az, ami nem volt? Mondjuk ilyen sövény labirintus még nem volt. És még egy kreativitás kell nekem. Mondjuk ez a rózsakert, de ez már máshová, mondjuk ide a bandaházak mellé. Vidám vásár lakóinak boldogsága növekszik. Hát nagyon helyes is, hogy növekszik.
Van ez a Simek komédiás klubja, Simszek komédiás klubja. Ezt ide a sövény mellé leteszem. Most persze megint kreativitás hiányunk van. De megoldjuk. És van ez a könyörtelen kártevő írtók, de most nem kell nekem munkahely. Inkább építsünk még kísértet, házakat, viszont a látogatáskor 5% esély van egy kísérteties szím létrehozására, ez 90%-ban szellem, 10%-ban pedig zombi lesz. Ami aztán akkor gondolom, hogy folyton ijesztegetni fogja a lakókat. Jó, viszont egyre boldogabbak. Ennek én is örülök. Szerintem megmaradok akkor a faházaknál. Faházas megoldás. És termeljünk még kreativitást. Ez a bokoroszlop, kézbokor, illetve mackóbokor jó lenne. Ehhez jólétet kell biztosítani. Egy ilyen ingatlan ügynök mondjuk ide mehet. Megvan a szükséges jólét, és immáron akkor pocakos macikát is le lehet tenni. Kicsit elfordítom a macit, hogy jól látszódjon. Ide mögé egy bokoroszlop. És látjátok, hogy gyakorlatilag eddig még kétszer ugyanazt az épületet nem raktam le. Talán kivétel csak a kipingált fal, de nagyon nagy változatosság van. Jó úton haladsz, hogy Kacagváros díjat nyerhessen, lássuk, tudja-e növelni a munkavállaló lakosság számát és kreativitás fogyasztását még tovább. A trófea megszerzésének részleteit a díjak képernyőn láthatod. Itt van a díj. Akkor fogjuk megnyerni, hogyha 1250-nél több lakos él a városban, több mint 300 kreativitás energiát használunk föl, 10 vagy kevesebb szín van, akinek a hangulata rosszabb, mint szomorú, ez már megvalósult, és 60 akinek több, mint emelkedett. Most jelen pillanatban az emelkedettet azt én gondolom, hogy úgy érti, hogy ez az extatikust kéne elérni. Na jó, meglátjuk, hogy sikerül ezt elérni. Az egészségük az átlagos, lehet, hogy egy kórház az nem ártana. Vidánvásárba, sőt biztos is. Pénzben most már eléggé jól állunk. Kreativitást kéne még termelni 1000-rel. Úgyis most volt a húsvét. Ide lerakok egy ilyen nyuszi bokrot, próbálok rá közelíteni, hogy látszódjon is, hogy ez hogy néz ki. Nyuszi formájú. És akkor megmutatom a többit is, így a sötétben. De itt egyébként az az érdekes, hogy szemben a City Skylines-szal itt tudok építkezni a sötétben, mert nem annyira brutális sötét van. Ezt ajánlanám a CS készítőinek is, hogy vegyék figyelembe. Jó, ez a kipingált fal, ez tulajdonképpen a legjobb kreativitás termelő. Úgyhogy ezzel akkor egy egész sort itt végig húzok. Csokinyúl, akvapark, az akvapark az már jöhet is. Egy ilyenben még én is szívesen elmennék. És most már nincs is szomorú munkavállalónk. Mindenki nagyon boldog. Fokozzuk a boldogságukat. Egy hőlékbalontúrával sikerült kioldani a mézes kalács házikót is. Nem túlságosan nagy népességet fog jelenteni,
de az itt élő szimek azok eleve egy boldogság bónusszal fognak indulni, úgyhogy ide akkor le is teszek egy ilyen sort. Mondjuk nem tudom, hogy ez... Hát... Jó, itt, hogyha ezt megnézem, akkor jó indulattal mézes kalácsból van, de azért beleharapni nem mernék, mert azért ilyen nagyon kövesnek tűnik, mondjuk itt lent van egy kis drazsé, úgyhogy akár még ez elismert mézes kalácsnak. Jöhet egy újabb munkahely, valami olyasmit szeretnék, ami azért sok pénzt termel, mert a pénzt azért továbbra is szeretem. Hát ez a könyörtelen kártevők, ez nem egy nagy deal. Hírlapkiadónk már van, közparkunk is, szoftvergyártó stúdióból akár mondjuk lekerülhet még egy, mert miért is ne, van itt szélmalom, Bobby állomás, játékfejlesztő, na ez jó. A játékfejlesztőhöz ahhoz 30 tudás kell, úgyhogy akkor nézzük meg, hogy mivel tudunk itt tudást termelni. Ami illik a kreativitás városhoz, az erdős park, ebből rögtön 2 be is tolok, illetve az általános iskola, abból nem tudom, hogy van-e már, de szerintem talán még nincsen. Lehet látni, hogy elkezdett megváltozni az utca, ilyen kis kacagvárosi lett, úgyhogy lehet, hogy ezt a földutat is átépítem. Van rá pénz végül is. Még szerencse, hogy egyforma szélességű mind a 2. Így egy igazán bulis várost fogunk tudni létrehozni. Egy iskolaterem is mehet ide. Gyerekbiztos oktatással. És még egy közkönyvtár is kerülhet. Mondjuk ide. Az utat majd megépítem máshová. Szóval ebben a játékban én azt szeretem nagyon, hogy van egy hamisítatlan hangulata. Tehát ez 2007 óta azóta sem született meg, hogy különböző stílusú városokat tudjunk építeni, ahol ennyire irányítod, de mégis azért egyfajta szabadságot ad a kreativitásnak a játék, pedig hogyha ma ezt valaki tudná, akkor azt szerintem Jolly Joker lenne. Ide beépítek még egy utcát, majd lehet ezt a családi házat ledózerolom, áthelyezni még semmit sem lehet, ez még a 2000-es évek. Megvan az a munkahely, ami nekünk kell, méghozzá ez a játékfejlesztő, 7500 simoleon fog termelni heti szinten, az elég jó, gyere mondjuk ide. És itt is, hogyha 25 darab elégedett munkavállaló bemegy, akkor a projekt dedikációval rögtön lehet pénzt keresni belőle. De jött egy ilyen mézes kalácsos sor. És újabb munkahely. Tűzijátékos kunyhó 1 tudást ad, de növeli az esélyt, hogy a városban feltűnő bűnözők gyújtogatók lesznek. Ez a veszély elvileg nem fenyeget, de most mégis akkor az obszervatóriumot választanám. Inkább szembe a szoftvergyártó stúdióval. Tetszenek ezek a vidám utak. Jöhet valami jó kis szórakozó hely, mert abból sosem elég. Szépségszalon, erre van is elég jó létünk, ez találkozó helyként funkcionál. Itt akkor meg tudtok szépülni kedvetekre.
Napenergia farm, most már ez is mehet. Városi hulladék hasznosítási központ, na ez nem illik kacagvároshoz. Ennek ellenére a játék feladja, tehát hogyha egy-egy újabb épületet sikerül elérni, mert valamilyen mutatószám vagy népességszám összejön, a játék akkor is föl fogja azt adni, csak vigyázni kell, hogyha nem akarjuk szétrombolni a városképet, akkor azt ne építsük meg. Egy-két épület persze, mint például itt a rendőrös, beleférhet még egy kacagvárosi, vagy egy akármilyen más stílusú városba is, de azért nem árt, hogyha egységesen építkezünk. Ha megvan a 30 jólét, akkor lehet megépíteni az álomotthont, ami nem kevés pénzbe kerül, de először akkor nézzük meg ezt. Egy ilyen kifőzde az jó jöhet, ez mondjuk viszi a jólétet, nem hozza, de van olyan is, ami jólétet hoz. Méghozzá szerintem ebből az ingatlan ügynökből nyugodtan le lehet tenni még egyet, innentől kezdve elérhető az álom otthon is. 3000 aranyba kerül. Arany? Simoleon. Vele együtt pedig az édes álmok akciót lehet elindítani, ami kiküld egy jégkrémes autót. Itt is van a kis Family Frostunk. Ez a Pista bácsi jöjjön ki, ez a Pista bácsi jöjjön ki. Jellegzetes zenével. Boldoggá teszi a szíveket, ha csak elmegy mellettük is. Az nagyon jó, mert akkor sokkal több extatikus munkavállaló lesz, és én úgy látom, hogy már sikerült elérni a 60 extatikus munkavállalót is, mint célt. Jöhetnek újabb lakóépületek, illetve házak is. Talán ez a kísértett ház, ezt itt lehet folytatni. Egy ilyen sort. És legyen meg ez a szélmalom is most már. Ehhez termelékenység kell. Még egy görkoripája lekerülhet. És jöhet a szélmalom. Ez abszolút ide fog illeszkedni. Egy kis vidéki utat azért ide behúzok. A díszítő elemek azok kreativitást termelnek, míg a munkahelyek pedig jellemzően viszik a kreativitást, de van olyan, amikor mondjuk jólétet is termelnek. Mondjuk a kipingált fal az egy Jolly Joker mindenképpen ebben a városban, mert nagyon-nagyon sok kreativitást ad. 8 darab kreativitást ahhoz képest, hogy mennyit termel. Most én itt akkor elkezdem nagy üzemben termelni a kreativitást, mert 300 darab kreativitást kell elérni. Vidám vásár 200 kreativitást termel, ezért megkapta a kreativitás ezüstérmet, és megépíthetővé vált a bazár. Na, ezt még megépítjük, gyorsítjuk a játékot, hogy jöjjenek be a pénzek. Most egészen jó a hangulatuk. A pénzbedobós játékok, lovaglás, egyéb szórakozási lehetőségek. És milyen jó kis vidám épület. Na, itt mi van? Kiküldök még egy jégkrémes autót, meg még egyet. Közben ez is elérhető, jöjjön be a pénz, tudok ajándékbolt ajánlatot, kék tányéros különlegességet, és így tovább. Ezeket, hogyha összegyűlnek, ezek az akciók, akkor érdemes őket kioldani, mert csak úgy tudnak újra
föltöltődni, hogyha kioldottam. Most gyakorlatilag mindenki extatikus állapotban volt egy picit. Jöhet még egy tulipánoska. Csak ezt el kellett takarítani. De most látom, hogy talán a cukorrépa ültetvényen jobban járunk, még akkor is, hogyha ez termelékenység kell. Nem baj. Egy baseball pálya szerintem el fog férni itt a város szélén. Ez nem kifejezetten kacagvárosi épület, de amúgy teljesen jó. Mi ez a nyuszika, ami megjelent fölötte? Ja, ez csak a dekor. Azt hittem valamit akarnak ezzel, hogy nyuszika jelent meg. Tündérkastély, de ez majd csak 300 fölött elérhető. Viszont a Tudor is jól illeszkedik ide, ezt már a kapitalista városban korábban láthattátok. Még 6 darab jólét kell nekem. Mondjuk egy ilyen stúdióval, és ha már ide beköltöztek, akkor el fogjuk érni a 800 lakost. A célnál pedig az van, hogy 1250-et kell elérni. Vidámparki várost mondtam, vidámváros kapcsán, úgyhogy egy óriás kerék ide mindenképpen jöhet. Növeli az esélyt, hogy a városban feltűnő szórakoztatók pantominosok lesznek, illetve hogy egyáltalán szórakoztatók föltűnnek. Most már próbálom kicsit átgondoltabban építeni ezeket az utakat. Kalózpart klub. Ez is mehet igazából, mert bőven van kreativitásunk. Kidobó ember felvétel, felvesz egy kidobó embert, hogy boldogabbak legyenek. A kidobó emberek ugye a diszkószimulátorban is nagyon hasznosak voltak, meg kellettek is. Még ilyen diák szövetséget is lehet építeni, és ez az, ami majdnem a legtöbb népességet adná, mert azt a bandaház fogja adni. Akkor építek egy-két bandaházat, illetve építek egy-két ilyen diák szövetséget is, utána pedig akkor valami nagyobb munkahelyet is létre lehet már hozni. Ugye az fontos, hogy folyamatosan kell a munkahelyeket, hogy lekövessék a lakosságot, mert aki munkanélküli, az előbb-utóbb zsivány is lesz. Turista információ, nem hiszem, hogy meg lesz, a méhész farm pedig nem annyira éri meg. Viszont még egy ilyen szoftvergyártó stúdió az jöhet. Most indult be csak a buli igazán. Annyira, hogy akkor most elérjük a 300 kreativitást. Ezzel a sövénnyel lehet egy picit enyhíteni a kísértett házaknak a szomorúbb kinézetét. Kézbokor, ez kb. Úgy néz ki, mintha valami tank lenne.
már színművészeti egyetemet is lehet építeni, és bőségesen van kreativitásunk, feleslegben, de tudásunk is. Kívánj valamit, dobja a gyérmét a kurba, közben kívánj valamit. Centiről centire, sorról sorra jó dolog egy kertet ápolgatni. Aki szereti, menjenek a fagylaltos kocsik, és jöhet ez a színművészeti egyetem, Símművészeti Egyetem, és amint lerakok pár dekort, abban a pillanatban meg is lesz a szükséges mennyiségű kreativitás. Ez megvan. Innentől kezdve pedig lehet tündérkastélyt is építeni. Hú, ez jó drága. Nem baj, keresünk neki egy méltó helyet. Mondjuk itt. És akkor még egy napenergia farm jöhet. Még egy pár ilyen kastély, és el is nyerjük a trófeát dohányból. Na, ez tekintélyelvű városoknál. A trafik, meg a koncesszió, ugye ez a diktatúrák, féldiktatúrák sajátossága, a valósággal való bármilyen hasonlóság természetesen a véletlen műve. Korrépaültetvény és termelékenység. Ide a bandaházak mellé elfér egy pizzéria, illetve akár egy kocsma is, így már azért be fognak itt rosszulni, de akkor ha már ezt így toljuk, akkor most jöhetnek a diákszövetségek. A termelékenység hiányt pótoljuk, és a jólét hiányt is pótoljuk. Országos sztár szerepeltetése. Na, gyerünk! Jöhet még egy tündérkastély. Mondjuk ide a partra. Nem elég a 300 kreativitást megtermelni, hanem mindezt föl is kell használni, ezt az energiát. Szerencsére most már egyre nagyobb kreativitás igényűek az épületek. Így ide egy kastélyom is fölkerülhet. 306-ból én levonok 24-et, akkor az 282. Tehát még kell 18 darab kreativitás igényű épületet lerakni, és akkor ez lehet például a kísértett ház. Az utak visszabontásért sajnos egy forintot nem kapunk. Még egy kreativitás, és akkor mindjárt meg lesz az 1250 is. Most még kéne így zárásképpen valami olyat adni, ami munkát jelent. Off-Broadway színház.
Mindenképpen lerakom. Ott van egy kis hiányosság. Ugyancsak egyféle pingálást tudnak, de az elég jól néz ki. Jöhet még ide egy kastély. És ezzel gyakorlatilag már minden megvan, ami kell. Beteljesült a cél, elértük a ceremóniamester célját. Én akkor ide leteszem ezt a kis szobrocskát, és ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor egy lájkkal, kommenttel, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Ez volt a szombati tartalom. A SimCity társadalmaknak a Vidám Parki, más néven Kacagváros jellegzetessége. Teszünk még ebben a kiépült városban egy kis túrát. Megvárjuk, még a fagylaltos kocsi mindenkinek eljuttatja a szükséges jégkrémet. És szombati tartalommal találkozunk 2 hét múlva. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok. Sziasztok! Mindenki full boldog városban. Ahogyan erre szokták mondani, álmodik a nyomor. Önök a Szombat adását látták. Köszönjük megtisztelő figyelmüket. Várjuk Önöket a következő alkalommal is.